Üdvözlök mindenkit, én Domány vagyok, és hosszú idő után folytatnám a Dark Orbittal kapcsolatos videókat. Szeretnék mostan a közlekedésről mondani pár szót, így a alapokat is esetleg elmondom, vagy esetleg pár ilyen trükköt, amit lehet, nem mindenki tud. Így a alapok, ami a tutoriálban is benne van, úgymond, amit a Dark Orbit készít, az a bal klikkel, hogyha klikkelsz, akkor tudsz mozogni, hogyha tartod, akkor folyamatos mozgásban tartod a hajódat. Ugyanez érvényes a térképre is, és hogyha egy kapuhoz jöttök, akkor egy ikon megjelenik, arra rákattintotok, és át tudtok kerülni egy másik térképre, vagy egy J betű lenyomásával. Annyit szeretnék még elmondani a portálokról, hogyha folyamatos mozgásban maradtok, úgy is tudtok átportálni rajta, szóval nem kell megállni ottan a portálnál, hogy valaki megölhessen benneteket. Ez mondjuk érdekes. Még a másik dolog, hogyha épp utaztok át a kapun, és akkor kattintotok valahova, akkor egyből arra fog tartani a hajótok, és mondjuk amíg van a töltőképernyő, addig nem fog ott állni egy helyben a hajó, szóval vagy hogyha gyorsan akartok A-ból B-be menni, akkor ez is valamiben tud segíteni nektek, de ez leginkább akkor hasznos, hogyha átmentek a 4-2-re, vagy a 4-4-re, ahol elég sokszor szoktak kempelni a kapuknál, és ott nincs védelmi zóna, és akkor gyorsan menekülsz előlük. Nem mindig segít, de néha tud adni akkor előnt, hogy meg tudjál lógni. Erről ennyit. Következő dolog, amit szeretnék mondani, az a CPU. Kettő fajta CPU van, amivel lehet gyors utazni, az ez a dolog ugrási utalványokra működik. Azért jó, hogyha csináljátok a napi küldiket. Bocsánat. Ezt használja a ugrási utalványokat, és szinte akárhol tudtok gyorsan utazni. Csak annyi, hogy nem szabad harcban lennetek, és 10 másodpercet kell várni, és megnyomjátok a jumpot is oda teleportál. Mindegy, most akkor ideugrok a 2-4-re. Itt visszaszámol, van ilyen animáció is, hogy oda fogsz teleportálni, és ott is vagyok. Ilyenkor így random helyre lett teleportál, és azt nagyon könnyen meg tudjátok szerezni, azt itt találjátok, ez az. Elég olcsó meg lehet szerezni, sokszor 10 000 kredité is, és már használhassátok is. És a másik dolog az ez a ugrás CPU, na mindegy, ez a kettes, ez a fejlettebb, ezzel lehet 20-szor ugorni, 20-szor lehet használni, de van egy olyan is, amit itten, pillanat, kreditér meg lehet venni. Na itt van. Hát inkább megveszem 150 000-ért, mint 15 000 uridiumé. Ezt 10-szer lehet használni,
és annyit tud, hogy visszateleportál a 1-2-es térképre, és hogyha van a nagy szerencsét, hogy 0, valamennyi százalék van arra, hogy nem ide dob téged, de nem valami hiba történik, és átkerülsz egy olyan térképre, ahol itten kérdőjeleket ír, és vannak ott jóságok, de oda azért jó menni, mert ottan vannak kockák, amik adnak szor 4-et, ez én úgy nevezem, mert szor, mindegy. Következő dolog, amit szeretnék elmondani, az olyan gyors utazás, ami megsporolja a ugrási utalványokat, de hogyha teljesen ingyenesnek akarjuk mondani, akkor az a 3 bázis között működik csak. A 2.1, 5.2, még a 2.8, de én ezt itt leginkább arra szoktam használni, hogy eljussak a 5.2-re gyorsabban, mert hogyha egyszer már oda kerültél, ott adsz egy olyan hajót, amit nem használsz, vagy esetleg, hogyha van citadelod, akkor azt ott hagyod, hogy azon keresztül adod el a kőzeteket, mert ott többet kapsz valamivel, mint ezeken a bázisokon. Mondjuk most megmutatom azt a lehetőséget, most, hogy tudsz eljutni a 2 és a 5-2-re. Most itt vagyok a 2-1-en, itt van a hajóm, ide bejössz, de már egyszer el kell menned oda arra bizonyos pontra, ahova ezt szeretnéd használni. Itt van a citadelom, 2.5-ön van, azon a kalózbázison, aktiválom, arra átváltottam, kell egy kicsit várni, betölt, és már itt is vagyok, de itten csak átváltottam, akkor hogy kerül ide a hajóm, van a lehetőség, hogy hajót cserélhetsz, és így ingyen ide el tudtál jutni, hogyha már egyszer ide eljutottál persze egy hajóval, akkor csak, hogyha bázison vagy, akkor ingyen ki tudod cserélni a hajódat, és csak kell várni 10 másodpercet. Persze megint a reklám. És már itt is van, tudod használni a hajódat, és ide amúgy se tudtál volna elteleportálni, szóval hasznos, és más bázisoknál még legalább megsporolod a ugrási utalványt. Még esetleg itten azt elmondom, hogy itten, hogyha ezt nem érzékeli rendes bázisnak, szóval nem tudtok átváltani hajókat, nem mondjuk ide akarnék átmenni a 2-1-re, akkor azt mondhassa, hogy nem vagyok bázison. Itten az a trükkje, hogy ki kell lépned, meg kell várni a 20 másodpercet, és hogyha kiléptél ebből a játékból, csak ebből, a másikból ne lépjél ki, hogyha letelik a 20 másodperc, akkor ilyenkor engedi a konfigurációban mondjuk a fegyvereket, hogyha ki akarod cserélni, vagy valami, akkor nem muszáj visszamenni a bázisra, hanem elég, hogyha kikapcsolod a játékrészt, és akkor tudsz benne kombinálni dolgokat. És most lehet látni a kikapcsolódott, és már működik is. 2-1-re elindítod a játékot, betölt, és már is itt vagy a 2-1-en, és ugyanezt el tudod játszani, ingyen, idehozom a hajómat, megint a reklám,
megint 10 másodperc, és már itt is van. És nem is kellett használni ugrási utalványt. Szóval vannak ilyen kisebb trükkök. Ez mondjuk nem volt elérhető azelőtt, tehát a frissítések, még a update-eknek köszönhetőleg létrejött egy ilyen kis bug, vagy nem bug, direkt hatták benne, nem tudom. Még nem is igen lehet ezt orvosolni. Max, hogyha kiveszik. Engem mondjuk nem zavar. Hát kb. Ennyit szerettem volna most így elmondani. Remélem tudtam valami hasznosat mondani pár embernek. Most megpróbálok gyakrabban készíteni valami hasonló videókat. Nem egy éves kihagyásokkal, mint mostan. Köszönöm szépen a pozitív visszajelzéseket, a kommenteket. Remélem fog tetszeni a továbbiakban is, amiket készítek. Hogyha lenne valamilyen téma, vagy valami kérdésetek, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Hogyha hasznos volt, vagy tetszett a videó, akkor lájkoljátok. És remélem még találkozunk. Köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!